Üdvözlök mindenkit, ez itt a Shoot Off, a magyar IPSC magazin. Mai adásunkkal ellátogatunk Debrecenbe egy versenyre, ellátogatunk Budapestre egy versenyre, beszélgettünk egy nagyon jó sötét Gabával, és utána kimegyünk Szerbiába egy különleges fém versenyre. Tartsanak velünk! Ezzel a lendülettel üljünk gyorsan kocsiba, és hajtsunk le Debrecenbe, Pusiékhoz, a Snow kupára. Shoot Off! A Snow kupa pályarajzait és lövésszám adatait látjuk éppen. Ebből rögtön kiderül két dolog. Az egyik, hogy 82 összlövészszámmal tudta valaki abszolválni ezt a versenyt, illetve az, hogy a rendező 6 pályát rendezett be a pince rendszerbe. Tovább az is kiderül a rajzokból, hogy a rendező szándéka az volt, hogy évvégére egy kellemes és nagyon szórakoztató versenyt tegyen le az asztalra. Na kérem szépen, hát megérkeztünk Debrecenbe, Pusinak a versenyére, közben szakad a hó, megyünk is gyorsan, meglőjük, aztán utána majd meglátjuk, hogy mi lesz a műsorban. Egyáltalán lesz-e valami? Benjit egyre többet látjuk mostanában egyébként Magyarországon, holott pedig elméletileg ugye szlovák állampolgárságú. Mi van, kirúgott otthon az asszony, hogy ennyit jössz ide? Nem rúgott ki, de szerintem ilyenkor örül, hogy nem vagyok otthon. Hát azt elhiszem. Mi is örülünk neked, szoktunk. De figyelj rám, én látom egyébként, hogy te most váltott divíziót. A Productionről ráment a vakoknak való Production Optikra. Megkérdezik, miért váltott? Megvakultál, Bencs? Nem, megvakultam, de tényleg. Leromlott a lattasom, egyszerűen ez van. Na most komolyan. Tehát, hogy miért váltottál egyébként erre a divízióra? Pontosan ezért váltottam, mert 3 év alatt, amikor elkezdtem lőni, nem volt ezzel gondom, de 3 év alatt annyira leromlott a lattasom, hogy ezt magam se hiszem el, hogy ez megtörténhet. Ilyen gyorsan, 40 év felett, és egyszerűen arra gondoltam, hogy próbálkoztam én mindennel, vettem egy standard fegyvert, egy tactical sportsot, gondolkoztam openba, de ezt találtam legegyszerűbbnek, hogy ráteszek egy production fegyverre, egy red dotot, és egy versenyemben voltam, és nekem nagyon bevált, nagyon megtetszett ez. Ezt akartam kérdezni, hogy mennyire vált be, de akkor ezek szerint bevált. Hát amit mondhatok, egy ilyen 160 lövés után, magában a fegyverben is ez egy teljesen új fegyver, ez egy Glock Moss 17-es, úgyhogy ebbe sincs még 400 lövés. Úgyhogy nekem ez egy teljesen még új dolog. Edzeni nem volt időm, az alatt a 2-3 hét alatt, ami után megvan. Úgyhogy most valójában próbálkozom. Jó, azt azért el kell mondani, ugye, hogy a Production Optik az annyiban különbözik a többi divíziótól, illetve a Production-től, hogy ugyanúgy csak gyári fegyver lehet, csak egy optikai irányzék van föl, egy red dot van gyakorlatilag fölhelyezve a célzónak, ami ott nagyjából látszik is, csak most nem tudjuk elővenni, tehát van egy optikai irányzék, egy gyári fegyver, ami nem lehet változtatni, és ezért lesz ugye hátrányban az openesekkel szemben, hogy ott még van egy kompenzátor, meg van ott még csomó minden meg van rajta mókolva, ez meg egy gyári fegyver, csak annyi, egy red dot van rajta. Jó, hát reméljük, hogy a jövő évet jól sikerül, fogunk találkozni versenyeken, gondolom a szlovák openre, meg a csehszlovák openre, meg a bátori kupára, meg ezekre azért csak találkozunk, úgyhogy még a közönség is majd találkoznak, a nézők is találkoznak majd veled, majd egy kicsit jobb hangulatban nyárban. Ja, üzensz valamit a jövő évre nekik? Jöjjenek el, nézzenek meg minket, próbálja ki, legyen minél több lövő. Ennyit tudok mondani. Meg napsütés legyen. Ja, meg napsütés legyen. Zsanett, nagyon sokat látunk mostanában Magyarországon. Mi ennek az oka? Rozhodli sme sa s našim tímom ísť si skúsiť zastrieľať aj tu do Maďarska. Jednoducho je zima, sezóna vonku, je nám zima, takže preferujeme vlastne teraz tú indoorovú strelnicu. És milyen eredményekre számítanak ők? Prišli sme tu sa zabaviť v prvom rade, prišli sme tu skutočne dobre si zatrénovať a myslím si, že takéto indoorové preteky v zime je dobrý tréning. Mit kell tudni a jövő évi Rebel Trophyról?
Takže Rebels Trophy 2018 je to už druhý ročník medzinárodného preteku level 3-kového pištolová súťaž alebo handgun. Budúci rok sme sa rozhodli ísť trochu inak a rozhodli sme sa urobiť taký iný projekt, kde sme spojili handgun a veľmi atraktívne pistol kaliber carbine, kde v rámci jedného preteku dokážu strelci si streliť aj pištol, ale aj pisztol kaliber carbine. A tavalyi Rebels nagyon-nagyon jól sikerült verseny volt, és nagyon élveztük mi lövők azt, hogy volt egy karitatív pálya, ez idén vagy jövőre lesz. Určite chceme pokračovať vlastne v spojení strelby a medzinárodného preteku spolu s vlastne charitatívnou akciou, kde kompletne celý výťažok z charitatívneho preteku alebo z tej akcie tak poputoval vlastne dvom konkrétnym rodinám. Všetko sme vlastne zverejnili na našej facebookovej stránke, takže vlastne všetci fanúšikovia a všetci strelci videli, kde konkrétne peniaze vlastne šli. Oké, mi sok sikert kívánunk ehhez a szervezéshez. Mi magyarok egészen biztosan egyébként élvezzük ezt a versenyt, és el fogunk menni, ez biztos. Ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na vás. Jó, elég sokat látunk téged is itt Magyarországon, és látunk ugye az előző versenyen, magyar verseny, meg is nyerted. Most is erre számíthatunk tőled? No, budeme sa snažiť dobre strieľať, ale hlavne je to, mal som dlhšiu pauzu, to znamená, dlho som nestrieľal a beriem ako indoor, ako moju prípravu na budúci rok. Takže teraz som začal trénovať a začínam súťažiť naspäť. Értem, de ezt a versenyt megnyeri? Uvidíme. Oké. A következő évre, 2018-ra van-e valamilyen különleges verseny, amire készül konkrétan? Nepripravujem sa na konkrétnu súťaž, ale pripravujem sa na kvalifikáciu na majstrovstvá Európy. És ott milyen eredményt szeretnél elérni? Nemám veľké očakávania, rád sa zabávam, takže rád strieľam, takže sa chcem tomu vrátiť a mám množstvo povinností v klube, v asociácii, takže naspäť sa chcem vrátiť a v zime začať trošku trénovať a začať zase sa zabávať streľbou a k tomu je ešte organizácia Rebels Trophy na budúci rok v roku 2018. Végeztünk Pusiéknál Debrecenben Snow kupával. Én azt gondolom, és a többieknél is azt láttam, hogy ez egy igen kellemes versenyre sikeredett, ahogy megszoktuk ezt Pusiéktól. Egy 6 pályás minősítő verseny volt ez, ahol mind a 6 pálya élvezetes volt, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jól lőhető. Mindenki jól szórakozott, és még mindig tart a verseny, tehát még mindig mindenki jól szórakozik. Azt se tudjuk, hogy egyáltalán vége lesz ennek valaha. Ez volt az igencsak havasra sikerült Snow kupa Debrecenbe, és most gyorsan induljunk Budapestre, Ede bácsihoz a pénzkísérő kupára. Shoot off. Ede Bá pénzkísérő kupájának pályarajzait és lövésszám adatait látjuk. Ez egy level 2-es magyar minősítő verseny volt. 6 pályán rendezték meg, a helyszínre érkező IPSC versenyzők 81 összlövésszámmal tudták teljesíteni ezt a versenyt. A pályákban semmi extrát nem találunk, ez egy egyszerű, minősítő verseny volt. Itt vagyunk Ede bácsinál,
Gyuszi, te készen vagy már a 6 pályával. Hogy sikerült neked a verseny, hogy tetszett? A verseny nem volt rossz, igaz, kezdés elég rossz volt, mert volt pár misszem, de végül is elég jól sikerült, úgy érzem. Ebben az évben az utolsó verseny, jövőre tervezel valamit így évelejére, valami nagyobbat, vagy csak a szokásos versenyek, amik lesznek? Hát néztem, hogy lesz a Gemini lőtéren egy karneválkupa, amin szeretnék részt venni, aztán utána a többi versenyen is, tehát ha tudok ide is lejönni, meg az összes többi nagyobb versenyre is. Igen, jövőre lesz legalább 4 vagy 5 darab Level 3-as magyar verseny, gondolom ott megjelensz. Hát azon legalább 2-3-on szeretnék részt venni. Értem. A mai napra visszatérve, milyen eredménnyel szeretnéd, hogy záródjon ez a verseny a te részedre? Hát most így annak tudatában, hogy már végiglőttem, ez most egy ilyen közepes eredmény lesz körülbelül. Tehát a mezőny közepére várod magadat? Igen. Továbbra is az EDE versenyén vagyunk, és Privilla Lászlóval lőtte Metzquadba, hát elég macerás volt így megcsinálni a napot egyébként. Most nagyon akart itt nyilatkozni, úgyhogy most várjuk, hogy valamit mondjál nekünk, légy szíves valamit. Jól éreztem magam, köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Nekem ne köszönd, én nem hívtalak ide. Nem, neked akartam megköszönni. Nem akartam nagyon nyilatkozni, szívesen elmondom, hogy éreztem magam. Jól éreztem magam. Jó volt az év utolsó versenye. Az a legjobb az egészben, hogy meleg van itt. Nem hideg? Nem hideg, nagyon meleg van. Ez egy olyan lőtér, ahol egész évben pontosan ugyanaz a hőmérséklet, nem olyan, mint a Boros pince. Nem, tényleg jó volt. Dinamikus pályákat épített Ede bácsi. Jött mindig utánunk, kérdezgette, hogy tényleg jó, tetszik, megfelel, jó lett, jól érzitek magatokat? Abszolút jól érezzük magunkat. Jó, egyébként tényleg jól éreztük magunkat, most a Réfát félretéve. Én is jól éreztem magamat, és láttam, hogy te is. Azt is látom, hogy az utolsó pályán nagyon szépen brillíroztál, csomó alfát lőtti, meg egy baromi jó időt. Jó volt így, hogy így a végére mentünk fel a hosszabb pályára? Jó volt, hogy a végére hagytuk a hosszú pályát, végén volt ez a futkorászós, ahol tényleg ki is melegettünk. Nekem, megmondom őszintén, nem igazán mérvadó, hogy hosszú pályával, vagy rövid pályával. Te mindenhol állsz vagy. Nem ezt akartam mondani, hogy mindenhol állsz. Én is mondom, hogy te mindenhol állsz. Hanem én edzeni szoktam arra, hogy ha hirtelen úgy kell kezdeni, hogy 400 métert futni, akkor azzal se legyen problémám. Ez itt a végszó. Bárkányi Lacit elkaptuk itt a pénzkísérő kupán a Paragon lőtéren. Láttuk, hogy az előbb az egyik briefingnél nagyon-nagyon odafigyeltél. Te mindig nagyon sokat figyelsz így a briefingeken? Mondhatni. Hogy megy a verseny? Jól megy, mint mindig. Hova várod magadat a végére? Nem tudom. Hát remélem dobogó. Dobogó? És lesz dobogó, amire fölállsz? Reméljük. Ha nem viszik el. Jó van. És hogy érzed magadat egyébként a verseny? Milyen a verseny szerinted? Jól, itt mindig jól érzem magam. Horváth Ede jó versenyeket csinál. Nekem tetszik így, tél kellős közepén. Elkaptuk kólát. Egy pohárban bujkált itt ezen a versenyen, de előszedtük. Hogy megy a verseny? Hát egyenlőre egész jól, bár lassú vagyok, mint szoktam. Lassabb vagy, mint szoktál? Az eleve már, tehát azok állsz. Mindig lassú vagyok. Hogy tetszenek a pályák? Egész jók, tehát edélyek mindig kihozzák ebből a kis szűk helyből a maximumot. Most nektek még van hátra 3 pályátok, ha jól láttam. 2, igen, még 2. Az utolsó 2, ez 2 rövid pálya. Tehát viszonylag azt lehet mondani, hogy nem sokára végeztek. Lassan, igen. Elfáradtál? Hát annyira még nem, majd a végére elfáradok. Paplandot is elcsíptük Edénél. Hogy tetszik a verseny? Köszönöm szépen, nagyon-nagyon jól érzem magamat. Azt tudom nyilatkozni, amit te szoktál mondani, hogy most már az a verseny, ez minden sok májkot lőttem. Mennyi ez a nagyon sok? Hát 4, azt hiszem 4. Az nem olyan sok, azzal még viheted a dolgot. Májka barátunk nem szeret. Pályák hogy tetszettek?
Kihozták a kollégák itt a maximumot abból, amit ebből a helyből ki lehet hozni, mint mindig. Hány pályátok van még hátra? Nekem már csak egy. Neked már csak egy pályát, akkor mindjárt végzel. Mennyire fáradtál el így évvégére? Nem fáradtam. Nem ezen a verseny, évvégére. Évvégére már nagyon, igen, egy kicsit agyilag már le vagyunk épülve, de... Ezért is gondolom a sok Mike. Az nem azért van. Hát akkor miért van? Egyszerűen gyakorolni kellene még keveset. Na jó van, jövőre remélem gyakorolsz többen. Remélem, igen, én is. Gyorsan túl is estünk Ede bácsi pénzkísérő kupáján, úgyhogy levezetésképpen egy kicsit beszélgessünk el Magyarország leghíresebb és legismertebb IPSC bírójával, Sötét Gáborral. Itt ülünk Sötét Gabával, aki mindjárt el fogja nekünk magyarázni, hogy mi az IPSC-ben a biztonság, illetve hogy a bíróknak mi a szerepe egy-egy versenyen. Gaba, mi a biztonság egyébként az IPSC-ben? Először is engedjétek meg, hogy üdvözöljem a Shoot Off magazin nézőit. Az IPSC az egy dinamikus lövéssport szakág. A végrehajtása az olimpiai lövészetes ellentétben leginkább mozgásban történik. Ennek ellenére az egyik legbiztonságosabb lövészeti ág. Nagyon kidolgozott szabályrendszere van, nagyon kidolgozott ellenőrzési rendszer van a bírók által, tehát nagyon-nagyon kicsi az esélye bármi nemű baleset előfordulásának a verseny ideje alatt. Mi történik, amikor valaki belép egy lőtérre? Hogyan épülünk föl? Mi történik, hogy megy el a pályáig, és a pályán mi történik bírói szempontból? Alapvetőleg a magyar jogszabályok meghatározzák, hogy ki lőhet. Milyen szabályok vonatkoznak rá, minek a meglétek szükséges, ilyen például az egészségügyi, orvosi alkalmassági, fegyvervizsga, fegyvertartási engedély, pszichológiai vizsgálat, egyebek. Ez az alap. Enélkül nem tud versenyen részt venni. Ezen felül van egy több mint 100 oldalas kidolgozott szabálykönyv, ami pontról pontra leírja, hogy a versenyzőnek egy adott versenyen milyen kötelességei vannak. A fő irányelv a biztonság. Ahhoz, hogy egy ilyen versenyen, nehogy Isten, baleset történjen, minimum 3 vagy 4 olyan elképesztő szabálysértést kell elkövetni, hogy ez eredményezzen balesetet. A verseny időtartama nem csak a pályára értem, hanem a lőtérre való kiérkezés és azt elhagyás között. A lövő az úgynevezett safety árába kezelhet fegyvert, ott nem szükséges bíró. Oda megy, kiveszi a fegyvert a tokból, fölfelakja a felszerelését, ez nem szükséges bírói felügyelet alatt. Minden más, amikor pályára megy, csak is és kizárólag bírói utasítása, bírói ellenőrzése, bírói felügyelet alatt történhet. Magyarul ezt megint csak úgy kell elképzelni, hogy ott áll egy bíró a lövőnél, utasításokat ad neki, és a lövő ezeket az utasításokat végre is hajtja. Mert ha nem... Végre kell, hogy hajtsa, nem hajtja, vagy nem úgy hajtja végre, akkor ez kisebb esetben egy figyelmeztetés pontlevonással jár, ha komoly biztonsági szabálysértésnél a versenyből való azonnali kizárásra kerül. Miért zárnak ki egy versenyzőt? Milyen esetben? Tehát mik ezek a súlyos szabálysértések? Súlyos szabálysértésnek számíthat többek közt biztonsági szög megsértése, ami azt jelenti például, hogy adott egy pálya, a pályán van egy fő lőirány. A fő lőirányhoz képest 90-90 fok a biztonsági szög. Ezen végig, a feladat végrehajtása között a fegyvercsöve nem mutathat ki ebből az irányból. Ugye mozgunk, nem mutathat ki. Ha ez ne adj Isten végig is megtörténik, akkor a lövő elkövetett egy biztonsági szögsértés nevű szabálysértést, ami kizáráson maga után. Ugyanilyen szabálysértés lehet például a vétlen lövés, amikor a lövő 3 méteren belül maga elé lő például a földbe. Ezért is kizárás jár. Akkor mondhatjuk azt, hogy tulajdonképpen egy versenynek a lelkeszíve az a bírói gárda. Nagyon-nagyon fontos elemet. Tehát a jó versenyhez kell egy nagyon jó megépített pálya, jó szervezéssel, nagyon jó lövők és a bírók,
ami szükséges. Valamelyik hiánya azt fogja eredményezni, hogy nem lesz jó a verseny. Magyarországon a bírói utánképzés az hogy alakul most IPSC-ben? Minden évben folyamatos képzéseken esnek át a régi bírók is, az új bírók is, a felkészítés nagyon-nagyon komoly. A bíróink nagyon jó képzettek, büszkén állíthatom, hogy mondom, világszínvonalúak a magyar bírók. Az IPSC versenyeken a bírók feladata nagyon-nagyon fontos. Mi is a feladatuk, tehát mi a feladata a bíróknak? A feladata a bírónak a versenyző felszerelésének ellenőrzése, a biztonságos feladat végrehajtás ellenőrzése és biztosítása, ezen felül az egyenlő esélyek biztosítása a pályán. Találkoztunk olyan, hogy Range Master, mint funkció. Mi a funkciója a Range Masteri tisztnek? A Range Master, azt úgy mondhatom, hogy a pályabíróknak a főnöke, ő fogja össze a pályabírókat, ő felel a verseny szakmai lebonyolításáért. Az összes bíró hozzátartozik, ha komoly szabálysértés, kizárás esetleg előfordul, azt ő hagyja jóvá, ő vizsgálja felül az ő döntéseit. Magyarul ő mondja ki az áment. Így van. Mint ahogy elődeink, ahogy azt tették, és azt fogják folytatni, a legfontosabb a biztonságos verseny lebonyolítása, ahogy barátom mondta, annyi ember jöjjön a verseny, annyi menjen haza a versenyen, ahány jön is. Shoot off. Most, hogy mindent megtudtunk Sötét Gabától, az IPSC bírókról és az IPSC biztonsági szabályokról, induljunk meg Szerbia felé, és találkozzunk Dragan Csacsicsal és az ő Steel versenyével. Shoot off. A HV Steel Challenge pályarajzait és lövésadatait látjuk éppen. Amit viszont biztosan nem látunk, azok a papírcélok, hiszen ezen a versenyen csak és kizárólag fémcélok várták a versenyzőket. A versenyzők ennek egyébként örültek, hiszen pontosan ez adta a verseny nehézségét. Voltak nagyon hosszú pályák, és voltak egészen egyszerű, rövid pályák is. Ismét egy külföldi helyszínre érkeztünk meg, itt vagyunk Szerbiában, Novi Slankamenben, ahol egy 6 pályás, úgynevezett IPSC Steel versenyt rendeznek. Különlegessége ennek a versenynek, hogy a versenyzők csak és kizárólag fémcélokat lőnek, tehát nincs is egyáltalán semmiféle papírcél egyetlen egy pályán sem. Itt nagyon-nagyon fontos a fémek miatt, ugye a gurulat kapcsán, hogy megfelelő védőfelszerelések legyenek a versenyzők. Már mi is felvettük ezeket, a hallás- és látásvédőt, úgyhogy kezdjük is a versenyt. Itt állunk Dragannal, aki ennek a meccsnek a szervezője, úgyhogy meg is kérdezzük tőle, hogy mi is ez a verseny. Dragan, mi ez a verseny, mi zajlik itt éppen? First I wish you welcome to our match. This is first round of level 1 competition, Hornet Viper Holster League Serbia. It's small competition. We have around each round around 30-40 competitions. And we make in each winter month some metal cup because of weather condition, and then it's very interesting for people. Now we have a first round Hornet Viper Cup. It's still challenge with what we call it Bascelik. And we have some competition from Hungary, like you, some competition from Croatia, and domestic competition from club from around Serbia. What is very important for this type of competition? This is for representation of IPSC, of practical shooting in Serbia. Plenty people are not yet real competition in league and in some international competitions. They are first competition, second or fourth. That it's only for training. That they have opportunity to see what is it practical shooting, to see what is rules, what is equipment, how to shoot, how to be friendly with people. First it's small club competitions, club match, but shooters came here because we have friendly contact with people. Smiley, yes. It's not match, it's not tough match, it's to be fun.
Yes. What practical shooter must be fun. És én ezt Dragannal együtt egyébként tanúsíthatom, tényleg buli ez a verseny. Látjuk, hogy nagyon szép a környezet, és nagyon jó fej emberek vannak, hogy az itteni lövők szeretik, vagy nem szeretik ezt a stílversenyt? As you see, it's a winter month with a very high temperature, so it is a good situation to have so many people present and to enjoy the shooting. This time we are not using paper targets, but only steel. It is known as a steel challenge, or how we call it Baschellik. If I translate that into English, it would be as a free translation as a real steel. So it has a different challenge to a paper, because you are shooting, first of all, people like to shoot steel, and whenever you hit the steel it falls, which is, or produce a nice sound. So maybe that is a challenge why we prefer, or why we like, actually, not to say prefer, but why we like to shoot steel targets. Nagyon szépen lőttél, megnéztük az előbb. Hogy tetszik neked ez a verseny? This is very nice event, many competitors, and as you see, all metal targets, which is very rare, at least in Serbia, so very nice. It is very hard. Some stages look easy, but it's very hard. That is what make you to do mistake, because you think it is easy, you step up with the speed, and then you make mistake. Történt-e veled valami most a meccsen, ami különleges? I had one mishap on this stage when I slipped, and best part for me was on the second stage, middle part, when I was very good and very fast. Annától azt kérdezzük, hogy mi történt vele ma itt ezen a versenyen, és hogy érezte magát a mai napon? Today was very interesting day. Weather is very nice, so it is very enjoyable to shoot today. It's second time for me to shoot steel challenge, so it's still challenging, and but I managed it. It was very excellent for me today. Do you like this event? Yes, very much. Chucky is very good host, and everything is organized and very good. Ez volt Dragan Čačić IPSC Steel versenye itt Szerbiában. Fantasztikusan sikerült, jól éreztük magunkat, és legközelebb is el fogunk jönni. Önök a Shoot Off magazin második adását látták. Reméljük, jól szórakoztak velünk, tartsanak velünk jövő hónapban is, a viszontlátásra. Shoot Off.